kis álom, még egy kis szunnyadás, 10 összefonás, hogy pihenjek. És így ő el, mint úton állok, a te szűkölködésed. Ó, te rest, meddig fekszel, mikor kelsz fel a te ágyadból. Ó, te rest, meddig fekszel, mikor kelsz fel a te ágyadból. A te ágyadból. Még egy kis álom, még egy kis szunnyadás. Zsuzsikám, kelj fel gyorsan, itt a reggel. Mi van? Mi van, anya? Siess, Zsuzsi, úgy süt a nap, ma megyünk kirándulni. Zsuzsi felpattant, mint a gumilabda. Az álom nyomban kiröppent a szeméből. Jaj, nehogy elkésünk! Hol a hátizsákom? A busz megállóban vár ránk Kati néni. Várjatok! Itt van még egy kis innivaló a kulacsban, aztán nagyon vigyázzatok magatokra. Veszekedés pedig ne legyen. Csókolom! Szia, anyu! Sziasztok! Csodaszép tavaszi nap volt. Az Örömhírklub tagjai a hegyekbe készültek. 8 vidám kisgyerek toporgott a megállóban. Kati néni mosolyogva terelgette őket. A sarkon meg Imre bácsi fordult be. Futva jött, kezében az elmaradhatatlan gitárral. Mindannyian felszálltak a buszra, és elindultak. Aztán végre megérkeztek. Csodaszép! Micsoda nagy, hatalmas sziklák! Nézzétek, patak, milyen tiszta, és mennyi moha van a köveken. Vigyázz, mert csúszik a kő! Gyertek inkább erre! Ott egy tisztás a domboldalon. Ott tudunk uzsonnázni. Az uzsonna nagyon jól esett mindenkinek. A hátizsákokból előkerült narancson, csokin testvériesen megosztoztak. Mikor minden elfogyott, Imre bácsi labdajátékot javasolt. Zsuzsi inkább Kati néni mellé húzódott, oda simult hozzá. Olyan jó volt csendben ülni, nézni a körülötte mozgó, zsongó világot. Puha zöld moha fedte a köveket, parányi csillagok voltak benne. Távolabb a napsütötte domboldalon sárga kankalin bólogatott, és fejük felett az ágon egy csodálatos kis aranysárga madártolla villant. Milyen szép itt! Olyan gyönyörű ez az egész világ! A hatalmas sziklák, meg az icipici mohacsillagok. Minden. És gondoltál már arra, Zsuzsikám, hogyan is jött létre ez a szépséges világ? Hát, a szomszéd bácsi azt mondta, hogy csak úgy lett magától. Azt hallottam, kaptál a szülinapodra egy órát. Igen, tessék nézni, milyen gyönyörű. Nagyon pontos. És ez a pontos, szép óra vajon hogyan keletkezett? Hát az órás bácsi csinálta, kis fogaskerekekből, meg más apró alkatrészekből. Tehát van alkotója, nem magától lett. Akkor gondolod, hogy ez a szép világ, például a nap, a hold, amelyik minden óránál pontosabban kell és nyugszik, a sok-sok élőlény, amelyik mind tudja a maga feladatát, csak úgy lett magától. Nem, ezt is alkotta valaki. Így van, bizony, van alkotója a világnak is, és aki alkotta, hatalmas nagy úr, király, a hegyek, völgyek, a csillagok, az egész teremtett világ ura, az Isten. Az Isten oly nagy, oly erős és biztos, semmi sincs, mint ő nem tehet.
1, 2, 3, 4, 5. Az Isten oly nagy, hogy erős és biztos, semmi sincs, mit ő nem tehet. Az Isten oly nagy, hogy erős és biztos, semmi sincs, mit ő nem tehet. Keze munkája az ég és a nagy tengerek, a kis világ és a hegyek. Az Isten oly nagy, hogy erős és biztos, semmi sincs, mit ő nem tehet. Az én Istenem, ő gondol rám, és támog kezét teszi rám. Az Isten oly nagy, hogy erős és biztos, semmi sincs, mit ő nem tehet. Jó mulatság volt a labdázás. A gyerekek alaposan kifáradtak. Gabi lehasalt a földre. Egy fűszállal egy morzsát cipelő hangyát terelgetett, elgondolkozva. Imre bácsi, én ezt nem értem. Ha Isten olyan hatalmas úr, miért kellett Jézusnak, az ő fiának erre a földre jönni? Tudom, csak így tudott rajtunk segíteni. De a hatalmas király nem találhatott volna jobb megoldást, hogy megmentsen minket? Ismered a mesét az indián kisfiúról meg a hangyákról? Sohasem hallottam róla. Akkor figyelj, talán így jobban megérted azt, amit Jézus tett. Taga egy kis indián fiú volt. Messze Észak-Amerikában élt, egy indián rezervátumban, hatalmas erdő szélén. Nagyon szerette az erdőt. Jó barátságban volt minden lakójával. Gyakran kószált a rengetegben, figyelte az erdő hangjait, mozgását. Mikor elfáradt a futkosásban, legszívesebben egy hatalmas hangyaboly mellett pihent meg. Lehasalt melléje, s nézte a szorgos hangyanép életét. Egy napon, mikor éppen kedvenc megfigyelőhelyén kucorgott, ismerős hang ütötte meg a fülét. Hiszen az a vészjel. Ezzel szokták az indiánok egymást tudtára adni, hogy ég az erdő. S valóban, mintha már is érződött volna a füst kesernyés szaga. Távolról, a túlsó hegyoldalról szállt fel. Taga tudta, hogy az erdőtűz milyen hamar terjed, ezért gyorsan menekülni kellett. Az erdő állatai is tudták ezt. A szarvasok riadtan suhantak el mellette, a vaddisznók családostól csörtettek át az avaron. A madáranyák vészjeleket adtak fiókáiknak. A róka szájába vette apró kölykeit, menekítette őket biztosabb oduba. Meneküljetek, hangyák, mert porrá ég a boly. Most még van időtök. A hangyák azonban rá se hederítettek. Végezték tovább szorgos munkájukat. A bábokat hozták a napra, a morzsákat gyűjtötték a bolyba, mintha nem is fenyegetne veszély. Nem értitek? Hát jön a tűz. Rögtön végetek. Menekülni gyorsan. A hangyák azonban nem értették. Hogy segítsek nektek, hiszen nem értitek a szavam. Én hatalmas óriás vagyok hozzátok képest, s ha szólok, azt hiszitek mennydörög. Mit tegyek? A füst már közeledett. Utolsó lehetőség a menekülésre. Hangyává kell lennem, hogy megértsetek. Kicsivé, hogy a kicsinyekkel beszélni tudjak. A mesében az indiánok ismertek egy füvet, amit, ha az ember elrágott, kicsivé és nagyjá is változhatott tőle. Csak kívánni kellett. Taga talált egy ilyen füvet. Szempillantás alatt elrágta, és hangya méretűvé zsugorodott. Hangyapajtások, nagy baj van, meneküljetek! Itt az erdőtűz! Erdőtűz? Hűha! Azonnal jelentem a parancsnoknak! El is rohant nyomban, és nem telt bele 2 perc sem, az egész boly katonás rendben kivonult a veszedelmes területről. Taga újra rágicsált a fűből, és ismét kisfiúvá vált. Még idejében hazajutott, indián társai meg elfojtották a tüzet,
mert hát a mesében ilyen egyszerű minden. Tudod, miért meséltem én ezt? A mesebeli tagának hangyává kellett lenni, hogy megértsék a szavát. Igen, Jézusnak pedig emberré kellett lennie, hogy megérthessék az emberek a szavát. Így tudott segíteni rajtunk. Kicsinyé lett, mert mi kicsik vagyunk. Így van, és ez nem mese, ez igaz. A gyerekek lélegzet visszafolytva figyelték a hangyák meséjét. De amikor az utolsó szavak hangzottak, zűrzavar támadt. Persze az történt, hogy Gabi, a nyughatatlan, véletlenül rálépett Zsuzsi kezére. Zsuzsi se volt rest, az ő fegyvere a karmolás volt. Egy pillanat múlva Gabi arcán vörös csík égtelenkedett. Sanyi meg úgy gondolta, be kell avatkoznia az igazság védelmében. Egy szó mint 100, 2 perc se telt bele, mind a 8 gyerek ott hempergett egy kuszagomolyagba. S volt visítás, panaszkodás, sírás. Imre bácsi a sípjába fújt. Elég legyen! Nem fogtok itt összeveszni. Tessék szépen bocsánatot kérni egymástól. Ez egy kicsit nehezen ment. Minden gyerek úgy képzelte, hogy neki volt igaza. Szívből bocsánatot kérni nagyon nehéz. Felveritek az erdő csendjét. Olyanok vagytok, mint a veszekedős kismadarak a mesében. Mese? Meg lehet hallgatni? Jó, de akkor tessék szépen leülni. Volt egyszer, hol nem volt, 7 országban, 7 országnak fekete erdejében élt egyszer 3 kismadár. 3 kismadár. Egyiknek piros volt a tolla, a másiknak sárga. A harmadik meg éppenséggel tarka-barka volt, piros is, meg sárga is. Egy nagy nyírfán laktak mind a 3-an. 3 szomszédfészekben láttak napvilágot. Jó dolguk volt az erdőben, soha nem éheztek. Volt kukac bőségesen. Veszedelmes ragadozó sem volt a környéken. Élhettek volna vígan, barátságban. De ez a 3 kismadár soha nem tudott békességben maradni. A piros tollú hiú volt. Gőgös és beképzelt, mert olyan szép a ruhája. A sárga kötekedő, nagy hangon rikoltozó. A tarka meg, a legkövérebb, az volt a civakodó. Tolakodott, ha csak módja nyílt rá.
Nagy hangú veszekedéseiktől messze hangzott az erdő. Egyszer aztán az erdő lakói megelégelték a dolgot. Bagoly bíró kihirdette az ítéletet. A pereskedő madarakat száműzték. 3 nap és 3 éjjel repült a 3 madár ismeretlen táj felett. Esténként fáradtan gubbasztottak kopasz, tüskés ágak között, és rettegtek a sok ragadozó madártól. Már régen nem veszekedtek, összebújtak ijedten. Errefelé nem volt kövér kukac, bogarat se találtak. Egészen elgyengültek az éhségtől. A 3. nap este felé a kis piros madár megpillantott egy hernyót. Elhozom, megosztjuk, kiáltotta. De ahogy a hernyóhoz röppent, a kis piros madárral lecsapott egy vércse, és már vitte is. A tarka meg a sárga madár azonban nem hagyta. Nagy küzdelemben kiszabadították sebesült társukat. Szegény kis piros madár, nem volt se élő, se hold. A büszke piros tollak kihullottak, a szárnya vérzett. Elhaló hangon bíztatta társait. Menjenek, meneküljenek tovább, visszatérhet a vércse. Nem hagyunk, mondta a sárga, meg a tarka. Hazaviszünk, hogy Harkály doktor otthon meggyógyítson. Hordágyat készítettek hajlós folyondárból. Ráfektették a kis piros madarat. Csőrükbe vették a folyondár 2 szárát, és repültek vele hazafelé. Nehéz volt az út, csak a vágyakozás hajtotta őket előre. 4 nap és 4 éjjel repült hazafelé a 3 madár. Fáradtan érkeztek meg Fekete Erdőbe. Kétségbe esetten hívták, keresték Harkály doktort. A Fekete Erdő lakói megszánták a 3 pórul járt madárkát. Harkály doktor gyógyírt kent a sebesült piros madárka szárnyára. Mosómedve Margó meg a barlangjába vette, ápolgatta. A sárga meg a tarka madár most már hazamehetett volna biztonságos fészkébe. De nem mozdultak sebesült társuk mellől, magocskát hoztak neki, dalolgattak mellette, őrizték, becézték, amíg csak meg nem gyógyult. A 3 kis madár többé soha nem veszekedett. Mert mindennél többet ér a barátság és a szeretet. Jaj, de szép volt! És mi tetszett benne a legjobban? Hát, hogy megvédték egymást. Hogy megváltoztak a bajban. És feltétlenül szükség volt arra, hogy előbb bajba jussanak? Nem lehetett volna már előbb megváltozni? Például te Sanyi, nem tudnál lemondani a rugdosásról? Zsuzsi, muszáj mindig karmolni? Imre bácsi, én már annyiszor megfogadtam, hogy szelíd leszek. De aztán jön valami, és már megint dühös vagyok. Aztán megbánom, de hiába. Nem tudunk megváltozni, ilyen rossz a természetünk. Egy valaki van, aki a rossz természetünk helyett újat tud adni. Azért lett emberré, hogy segítsen. Réges-régen Betlehemben megszületett a megváltó, Jézus Krisztus, Isten fia. Jaj, de nagyon régen volt úgy. De milyen régen? Csak nem 2000 éve. Ő tényleg Isten fia volt? Én úgy tudtam, hogy Jézus ugyanolyan kisgyerek volt, mint mi. Igen, de amikor felnőtt, Istenre tanította az embereket. De azt hallottam, hogy őt keresztre feszítették. Miért kellett akkor meghalni? Figyeljetek csak, elmesélem. Jézus szeret téged és engem, ezért halt meg a kereszten. Ő vette el a bűneidet, ez ma is igaz, nem csak régen. Egy valami nem változott meg, ő még most is él. Feltámad a halálból, Jézus Krisztus él.
Amíg a történetet hallgatták, senki se figyelt az égre. Nem vették észre, mikor történt, de a domb mögül egy nagy, sötét viharfelhő kerekedett elő, és befedte az egész látóhatárt. A nap eltűnt, és vészt jósló csend ült a tájon. A madarak elhallgattak, azután hirtelen sűvítő szél tört be valahonnan, maga előtt sodorva port, faleveleket, galjakat. Gyorsan, gyerekek! Itt a vihar! Az ösvény végén ott egy esőházikó. Hussunk! A nagyobbak futottak elől, a kisebbeket Imre bácsi támogatta. Kati néni septében összeszedte a hátizsákokat, kabátokat. Mire ő is elérte az esőházikót, már szakadt a zápor. Reméljük hamar eláll. Nem szeretnék esőbe cuppogni haza. De jó, hogy elértük az esőtetőt. Nézzétek, hogy zuhog! Még jó, hogy nem vagyunk a Tátrában. Ott az eső után nem egyszer, egész hirtelen vihar is következik. Mikor kislány voltam, átéltem egy ilyet. Tessék elmesélni. Egyszer édesapámmal, a bátyámmal júliusban voltunk Zakopánéban. Mikor a Svinica nevű magas hegy csúcsára értünk, még ragyogott a nap. Jót uzsonnáztunk egy kiálló sziklán, aztán egy másik ösvényen elindultunk lefelé. Csak később jöttünk rá, hogy ez az ösvény bizony a sziklamászók részére készült. Édesapám ment előbb, s mi csúsztunk, másztunk utána, egyre meredekebb lejtőn lefelé. Hirtelen fekete felhő takarta el a napot, sűvítő szélvihar támadt, alig tudtuk tartani magunkat a sziklákhoz lapulva. A szélvihar éles szemcséjű havat hozott, szúrta az arcunkat, csupasz kezeinket. Tornacipőben, nyári dzsekiben, sapka, sál nélkül vacogtunk a dermesztő viharban. De azért hősiesen botorkáltunk apa után. Az ösvény átvezetett a hegy északi oldalára. Ijesztő látvány tárult elénk, az ösvény meredeken szakadt le egy sziklafal oldalán, s a láncokat, amelyek a mászást segítették volna, vastagon belepte a hó. Lemenni? Itt? A lábam remegett. Apa elindult, hogy utat taposson nekünk. Bátyám, aki igazán nem volt már pólyásbaba, közel állt a síráshoz. A szél süvített. Apa megcsúszott. Leesik. Mind leesünk, gondoltam rémülten. És akkor, mikor már végképp kétségbe estem, hirtelen eszembe jutott néhány szó. Egy bibliai íge töredéke. Ennyi. Én veled vagyok. És akkor az is hirtelen eszembe jutott, hogy én a szívemet Jézus Krisztusnak adtam. És hogy aki ezt megtette, annak a hatalmas hegyeket teremtő Isten az édesatya. Ezt mondja a Biblia. Hát akkor miért féljek? Ő itt van, velem. Segíts, édesatyám, kértem. És örömmel kiáltozni kezdtem. Apu, Gyuri, figyeljetek, nem kell félnünk, Jézus velünk van. Aztán már nem fáztam, és nem féltem többé. Így másztunk le a jeges, havas szakadékon keresztül a völgybe. Nem történt bajunk. De nézzétek csak, elállt az eső, ragyog a nap. Jaj, de jó! Süt a nap! Oda nézzetek, szivárvány! Jó barátom a nap, világít nekem minden nap, s arról mesél, hogy valaki szeret engem. Jó barátom a hold, világít nekem mindenhol, s arról mesél, hogy valaki szeret engem. Barátaim, hogy csillagok, a felhő és a szél. Jó barátom a nevetés,
már nedves volt a fű, letelepedni nem nagyon lehetett. Még egy kicsit futkároztak, aztán lementek az autóbuszhoz. De jól esett leülni. Az autóbusz belsejében nagy csend uralkodott. Elpillettek a kis kirándulók. Amikor a végállomásra értek, alkonyodott már. Imre bácsi és Kati néni elkísérte Zsuzsit meg Gabit a kapuig. Jól fogtok ma aludni, igaz? Senkit se kell ma este elringatni. Kivéve Zsuzsit. Neki mindig szorongatni kell a kezét addig, amíg el nem alszik. Igen, mert én úgy félek a sötétben. Tessék elképzelni, nem mer bemenni a szobába, ha nem ég a villany. Félsz, Zsuzsikám, de hiszen nem vagy egyedül, tudod? Most már tudom, csak nem mindig jut eszembe, mikor félek. Hát, csak úgy félek valamitől. Jézus Krisztus az Isten fia. Ő szereti a gyermekeket. Sok ezer angyalnak parancsol. Melléd is kirendelt egyet. Ő maga mondta a kisgyermekekről. Angyalaik mindenkor látják az én mennyei atyám orcáját. Tehát az angyalok vigyáznak ránk és beszámolnak rólunk. Ez szuper! Így van, Gabi. Zsuzsi, mondok neked valamit. Ha este nem tudsz elaludni, képzeld magad elé azt a szép országot, amelyet Isten készített azoknak, akik őt szeretik. Jé, nagypapa már olvasott nekem erről a Bibliából. Van ott egy város, amelynek tiszta aranyból van az utcája, a kapui meg gyöngyből, és Isten ott a király. És ott nincs félelem, és sötét sincs, mert az Isten fénye van közöttük. Erre gondoljatok ma este. Kicsiny kis fényemmel világítani fogok. Kicsiny kis fényemmel világítani fogok. Kicsiny kis fényemmel világítani fogok, áldom őt minden nap és mindenhol. Kicsiny kis fényemmel világítani fogok. Kicsiny kis fényemmel világítani fogok. Kicsiny kis fényemmel világítani fogok. Áldom őt minden nap és mindenhol. Erecsem a fényemet, nem világítani fogok. Erecsem a fényemet, nem világítani fogok. Erecsem a fényemet, nem világítani fogok. Áldom őt minden nap és mindenhol. Nem tudom megállni, hogy ne hazudjak. Mit tegyek? És ez zavar? Igen, és minden alkalommal azt mondom magamnak, hogy nem fogom újra megtenni, és soha nem tartom be. Tudod, mindannyiunknak van egy gyenge pontja. Neked nehézségeid vannak a hazudozással, de másnak probléma lehet a féltékenység, a csúfolódás, a lopás, az engedetlenség vagy a kritika. És aztán nagy erőfeszítéseket teszünk, hogy megszabaduljunk tőle. Hosszú ideig tartó küzdelem ez, és talán egyáltalán nem is sikerül. Ez engem az egerek történetére emlékeztet, akik meg akartak szabadulni az ellenségüktől, a macskáktól. Elmeséled nekem? Hát persze, ezért hoztam szóba. Ernest egy farmon élő egerek retteget elnyomója volt.
Ernest egy jól megtermett, csíkos, ravasz és villámgyors macska volt. Amióta megérkezett a farmra, az egerek többé nem mertek kijönni az egérjukból. S ha kalandgyanánt egyikük, másikuk megkockáztatta, hogy kidugja az orrát a rejtek helyéről, nagy-nagy elővigyázatossággal tette azt. A kis oktalanok sorra kerültek Ernest karmaik közé. De hát enni kell, mondogatták egymásnak a kis egerek. Mit csináljunk, hogy ne halljunk éhen? Ez így nem mehet tovább. Egy nap, mikor Ernest mélyen aludt a farm előtti padon, az egerek tanácskoztak. Gaspard, a legöregebb egér felügyelete alatt összegyűltek a pince mélyén, és ott, egy lámpa remegő fényénél elkezdett szónokolni. Barátaim, a nagy kandúr miatt terror uralkodik nálunk. Ez nem mehet így tovább. Valami megoldást kell találnunk, hogy megszabaduljunk ettől a gonosz macskától. Jól beszélsz! Nyugalom! Van valamilyen ötletetek? Mit tegyünk? Építsünk egy nagy csapdát! És honnan szerzel annyi anyagot, ami ekkora macskához kell? Hát, ha... Ezt úgysem tudjuk megvalósítani. Én azt mondom, mérgezzük meg! Ragyogó ötlet, kedves Leonardom. Én szívesen elviszem neki a mérgezett sajtot. És ismeritek a macskák elleni mérget? Hát igen, azt nem igazán ismerjük. Én azt ajánlom, tegyük harcképtelenné. Emiatt a gonosz kandúr miatt veszítettem el a férjemet. Vágjuk le a karmait, és a fogát üssük ki. És hogy fogod elaltatni, hogy az akció közben ne kerülj a gyomrába? Nekem van egy ötletem. Természetesen, kis Justin. Neked is jogod van beszélni. Gyerünk, hallgatunk. Megpróbálhatnánk a barátunkat enni. Így nem tenne nekünk több rosszat. Kisegér, neked még nincs élettapasztalatod. Egy macska mindig macska. Képes lesz úgy tenni, mintha a barátod lenne. És egy szép napon, bekap! Egy macska mindig macska marad. Az első számú ellenség. Csönd, barátaim! Mást ajánlok. Kössük a macska farkára ezt a csörgőt, úgy mindig tudni fogjuk, hol van. És ha felénk közeledik, lesz időnk elmenekülni. Még a leggyengébbnek is. Zseniális! Itt a megoldás! Hogy fog haragudni? Most már semmi baj nem érhet minket. Most, hogy mindenki egyetért az ötletemmel, eldöntjük, hogy ki fogja oda kötni a csörgőt a macska farkához. Ha csak ez a probléma, én megmutatom, hogyan kell oda kötni. Jaj, én allergiás vagyok a macska szőrére. Én nem vagyok elég erős. A csomó nem tartana sokáig. A magam részéről szívesen mennék, de én vagyok a leglassúbb egér, és ha a macska felébred, nekem végem. Miért nem te 10-it? Mindig kibújsz a feladatok alól. 10 gyerek, és az asszony van a gondjaimra bízva. Csend! Miután mindannyian gyávák vagytok, én fogom megtenni. A legöregebb, a legjobb egér ment, hogy oda kösse a csörgőt a macska farkához. Gaspard egyik kezében tartotta a csörgőt, a másikban a zsineget, és soha többé nem látták viszont. Ernest a macska pedig megnyalta a bajszát. Egy macska, az mindig macska. Jól figyeltél, egy egérnek lehetetlen megszabadulnia egy macskától. Sem a jó ötlet, sem a bátorság nem visz sehova. Kellene a macskánál erősebb valaki, hogy megvédje az egereket. Pontosan, ez a megoldás. Az előbb bevallottad nekem a problémádat a hazudozással kapcsolatban. Mikor kedved támad rá, biztosan úgy érzed magad, mint a kisegér a macska előtt, erőtlenül. De van valaki, aki erősebb, és tud segíteni neked. Ez Jézus. Jól feleltél. Mikor próbára tesznek, ne a jóságodban, az erődben bízzál, hanem Jézusban, az ő szeretetében, az ő erejében. És ha mégis hazudnék? Kérj tőle bocsánatot, és továbbra is bízzál benne, egészen addig, amíg nem tanulsz meg teljesen bízni benne. Akkor győztes leszek. És szabad és boldog. Az Úr Jézus azt mondta, hiába vagy okos, felnőtt vagy, ha olyan nem leszel, mint egy gyerek, semmiképpen meg nem értheted, mert ez nem keszekuza, bonyolultság, olyan, mint egy igaz
Egy mesebeli erdő közepén vagyunk. A természet ébredezik. Tavasz van. A langyos napok visszatértek. Örvendeznek a madarak, és fáradhatatlanul csivitelnek. Hála éneket zengve a természet urának. Ha figyelmesek vagytok, ott oldalt, a nagy zöld levélen egy kis hernyót láttok. Most együtt fogjuk megfigyelni Lambinust, a kis zöld hernyót. És mondhatom, ő bizony nem átlagos hernyó. Saját szavaival élve fejlett agytekervénye van. Jól figyeljetek hát, mert társaságában fantasztikus kalandokban lesz részetek. Most is ott fekszik a kedvenc helyén, a pittypang levélen. Élvezettel hallgatja a madarak énekét. Ringatódzik a levélen. Amikor egy ismerős hang felriasztja. Hé, Lambinus! Lambinus felismeri Neil csiga hangját. Összegömbölyödik a levélen, és Neil szarvára pottyan. Ha-hó! Nem tudsz vigyázni? Megnézhetnéd, hogy hová rakod a mancsaidat. Bocs, öregem, de mindig megfeledkezem a te kiálló szemeidről. Nem is vetted észre, hogy veszélyben voltál? Veszélyben? Hát persze. Nem tudtad, hogy te vagy a madarak kedvenc eledele? Tényleg? Higgy nekem, vigyázz a madarakkal, kicsikém. Szépen énekelnek, de a bőrödet akarják. Légy ravaszabb, bújj el jól, és életben maradsz. Különben soha nem lesz pillangó belőled. Pillangó? Az meg micsoda? Na hát, milyen tudatlan vagy te? Tehát sohasem olvastad a hernyók könyvét. Ebben a könyvben az áll, hogy egy napon lepkévé kell válnod. Gyere, mutatok egyet. Nézd, ott van a virágon. Ó, milyen gyönyörű. Csodálatos színei vannak. Nem leszek mindig ilyen csupa zöld ruhában. S ráadásul még repül is. Természetesen, te kis. De hiszen akkor nem kell többé vonszolnom a lábaimat. Olyan gyors leszek, mint a szél, egy szempillantás alatt elillanhatok minden veszély elől. És olyan szép leszek, hogy mindenki csodálni fog, még te is, Neil. Elég az álmodozásból. Ideje cselekedni. Ne késlekedj. Még ma indulj el felkutatni a hernyók könyvét. Tégy meg minden tőled telhetőt. A jövőd és az életed függ tőle. Amikor megtaláltad, cselekedj az írottak szerint, és belőled is pillangó lesz. Szuper! Futok, ahogy a lábam bírja. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hosszas keresgélés és kérdezősködés után Lambinus rátalált az értékes hernyókönyvre, és belemélyedt a könyv olvasásába. Ha pillangóvá akarsz válni, könnyű dolgod van. Mindössze gúbózz be. Micsoda? Ez nem járja. És a lábaim, és a szép zöld ruhám, és én, akkor mi lesz velem? Ez olyan, mintha meghalnék. Ó, nem, ez soha.
Egyedül is elboldogulok, hogy szárnyaim legyenek. Okos vagyok én. Nem vagyok olyan ostoba, hogy ezt elhiggyem. Majd meglátjátok. Lambinus felül fogja múlni önmagát, és rekordok könyvébe illő hűstettet fog végrehajtani. És persze szabadalmaztatni fogom a találmányomat. Gazdag leszek, dús gazdag. Egyébként fejlett agytekervényeimben zseniális gondolat fogalmazódott meg az imént. A dolog el van döntve! Útra fel! 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Meg kell mondani, hogy járás közben szüntelenül számol. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Így indult el Herkuleshez, a Szkarabeuszhoz. Hogy semmit se titkoljak el előletek, Herkules a környék asztalosa volt, vagy mondjuk inkább ezermestere. Szia, Herkules! Szia, Gésztácska! Több tiszteletet, munkát hoztam. 1000 bocsánat, Lambinus. Mit tehetek érted? Azt szeretném, ha a szárnyakat faragnál nekem egy darab fából. Olyat, amilyen a pillangóknak van. Álmodsz? Vagy mi a csoda? Ezt nem írja a hernyó könyve. Hallgass kérlek szépen. Tudom, mit csinálok én. Gondolkoztam. Okos vagyok. Nem vettem észre. Hát jól van, ahogy akarod. Gyere, méreteket veszek rólad. Jó. A többi pedig bízd rám. 2 nagy ollójával Herkules 2 nagy, gyönyörű szárnyat faragott, abból a fadarabból, amit a készletéből vett ki. Miközben Lambinus csodálattal figyelte. A környéken járva Pic-Pic, a szú is belesodródott a kalandba. Hé, Pic-Pic, gyere ide és fúrj 2 lyukat ezekbe a szárnyakba. Oda fogja bedugni a lábát Lambinus. Lepke akar lenni. Micsoda? Megkergültél, Lambinus? Talán nem olvastad a hernyók könyvét? Tudom az árgyélusát, hogy ennyire nem ismerik az én zsenialitásomat. Na jó, megcsinálom neked. De szerintem nem fog működni. Miután jó sok fát elrákcsált, Pic-Pic befejezte a munkáját. Na mit szólsz hozzá, Lambinus? Nézd, próbáld ki. Dugd be a lábadat a lyukba, úgy, most emeld föl, hogy a szárnyaid is mozgásba jöjjenek. Jaj, egy cseppet sem tudom megemelni őket. Túl nehezek. Használhatatlan vagy, Herkules. Ez a te hibád. Na de, micsoda pimasság! Nem az én hibám, ha nem izmos a lábad, csak a nyelved. Ostobák vagytok. Elmegyek máshova. Nélkületek is boldogulok. Amilyen gyorsan az 1-2 engedte, Lambinus felkereste Tarantulapókot. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Hey, Tarantula, nem csinálnál nekem szárnyakat a hálódból? Az pihekönnyű, megfelelne a célomnak. Ugyanis szeretnék pillangó lenni. Pillangó? Milyen jó ötlet! Te egy zseni vagy. A tervettől mindjárt megjött az étvágyam.
Gyere közelebb, hogy behálózza. Akarom mondani, hogy segítsek. Ó, inkább mégsem. Nincs bizalmam benned. Nos, csak magamra számíthatok, de sikerülni fog. Lambinus letépett 2 levelet, aprólékosan a lábaihoz rögzítette őket. Menni fog. Nél barátom, gyere gyorsan. Gyere már, gyere gyorsan. Tanulja leszel az évszázad repülésének. Egy fenséges lebegésnek. Nézd, Lambinus, én a helyedben nem próbálnám meg olyan magasról. Sose lehet tudni. Micsoda ostobaság! Pontosan kiszámítottam mindent. Még azt is meg tudom mondani neked, hol fogok ráereszkedni. Vigyázat! Indulok! Az időjárás jelentés nem volt jó. Ugye, Lambinus? Hagyd abba, elegem van. Áruld el, kérlek. Hol szerezted a hátadon lévő házat? Nos hát, a teremtőtől kaptam. Éppen ezért hallgass rám, Lambinus barátom. Újjá kell születned, ha szárnyakat szeretnél. A Teremtő Úr adja őket neked. Engedelmeskedj! Tedd azt, amit a hernyók könyve ír, és megkapod, amit kérsz. Lambinus lehajtott fejjel távozott. Végre elhatározta, hogy engedelmeskedik. Annak ellenére, hogy félt lábai és bőre elvesztésétől. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Neil, a csiga pedig türelmetlenül várakozott. Még egy szép napon valami lágy és könnyű lény telepedett a hátára. Szia, Neil! Ó, Lambinus, milyen szép vagy! Neil, az a legcsodálatosabb, hogy szabad vagyok. Nem csúszkálok többé a földön. A Teremtő új nevet is adott nekem. Lambinusnak már vége. Ezentúl Hajnalnak hívnak. Viszontlátásra, Neil! Soha nem felejtelek el. Neil csipetnyi irítséggel nézte, ahogy szabadon és boldogan elrepül. Bárcsak lepke lehetnék, gondolta. Pillangóvá csak egy módon lehet a hernyó. Lambinus is belátta végül, hogy így van. És lám-lám új életet kapott.
Elegem van, mindig engedelmeskednem kell. Csináld ezt, csináld azt, ne csináld ezt, ne menj oda, aztán ez, aztán meg az. Tényleg eleged van, Zsuzsu, értelek. Néha az engedelmesség nehéz. Szeretnénk mindig úgy engedelmeskedni, hogy tudjuk az okát. De ez nem mindig lehetséges. Bíznunk kell, ez az egy lehetőségünk van. Ferdinándnak, a nyúlnak is ez volt a problémája. Ő elhatározta, hogy nem enged az akaratából. Teljes erejéből toppantott egyet a lábával, úgy, hogy a föld is beleremegett. Elege volt az engedelmességből, abból, hogy nem csinálhatta azt, amit akart, és akkor, amikor akarta. Ám a nyúlanyó nem hagyta felzaklatni magát csemetéje hirtelen hangulatváltozásain. Kedvesen és határozottan kérte, nyugodjon meg. Elég volt, Ferdinánd. Fel fogod ébreszteni az öcséidet és a húgaidat. Ők már alszanak. De miért volt mérges a nyúl gyerek, Ferdinánd? Nemrég havazott, és az anyukája nem akarta, hogy elmenjen hazúról. Megpróbálta elmagyarázni neki, milyen veszélyes egy nyúlnak a friss hóban ugrálni. A róka biztosan észrevenné a nyomait. Ám, ha Ferdinánd valamit a fejébe vett, nem tágított mellőle, makacsfajta volt. A róka! Mindig a róka! Mintha létezne! Ez csak egy újabb dolog, hogy megijesszék, és bátortalanná tegyék a kisnyulakat. De engem nem tévesztenek meg. Még ha van is róka, elég ravasz vagyok ahhoz, hogy kihúzzam magamat a bajból. Én vagyok a leggyorsabb nyúl az egész erdőben. És ha belegondolok, ha egész nap ebben az odúban kell maradnom, megfulladok. Különben is friss zöldségek után kell néznem. Tudom, hol lehet őket megtalálni. El van döntve, kirúgok a hámból. Tudta legalább, hogy mit akar. De hogyan fog elmenni? Egyszerűen csak megvárta, míg mindenki elaludt. Halkan, lábújhegyen kisurrant az oduból, anélkül, hogy bárkit is felébresztett volna. A hótakaró, ami a rétet borította, elbűvölte. A nap ragyogott, és Ferdinánd mohol lélegezte be a friss levegőt. Ettől ruhangálni támadt kedve. Milyen szép a szabadság! Mi kell még a boldogsághoz? Gyorsan nekiíramodott a havas lejtőn. Az út hosszú. Ha jól akar lakni, és vissza akar érni, mielőtt nyúlanyó felébredne, igyekeznie kell. Az erdei úttól nem félt, jól ismerte. Ám nem tudta, hogy valaki meglepetést tartogat a számára. Egy tölgy mögött két nagy, kegyetlenül ravasz szem figyelte. A róka. Még nem támadta meg. Várt. Ferdinándnak van még esélye, hogy megússza. Ne felejtsd, hogy a róka igen ravasz állat. A visszafelé úton Ferdinánd fáradt lesz, ezért kevesebb erőre lesz szüksége, hogy utolérje. Ráadásul Ferdinánd gyönyörű nyomokat hagyott a hóban. Nem kell félnie, hogy szem elől veszti. Milyen gyönyörű zsákmány! Milyen ostoba! Gondolta a róka, aki már a szája szélét nyalogatta. Ferdinánd most egy hosszú lejtőhöz ért. Hagyta, hogy csusszon a négy lábán. Szuper! Még síelek is! Úgy száguldok le a lejtőn, mint egy rakéta! Kit érdekel, hogy nincs fék? Ám egy fa útját állt, és Ferdinánd kicsit megszédült ettől az erős ütközéstől. De olyan boldog volt, hogy meg is feledkezett a fájdalmáról, mert feltűnt végre a zöldséges kert. A gazda minden télen elföldelte a répa tartalékát, hogy meg ne romoljon. Ferdinánd azt gondolta, hogy ez a remek ember a kis nyulak iránti figyelmességből tette ezt ősszel. Nem sokat gondolkozik ez a Ferdinánd, szerintem sok baja lesz még ebből. Igazad van, ahelyett, hogy hallgatott volna az anyukájára, és engedelmeskedett volna, egymás után követte el a butaságokat. Tudod, néha mi is hasonlítunk hozzá. Ez igaz, de az embernek nincs kedve mindig engedelmeskedni. Ezért van mindannyiunknak szüksége Jézus segítségére. Ő mindig engedelmeskedett az atyának. Ezzel példát adott. Ez igaz. Elmeséled a történet folytatását? Igen, Ferdinánd történetét.
Igaz, neki is elege volt az engedelmességből. Anyukája parancsai ellenére a saját feje után ment. Kiment a hóba, és nyomokat hagyott maga után. Az élete most veszélyben van. A róka könnyen üldözőbe fogja venni. Ferdinánd igen ínyenc nyúl volt, ezért ment le a dombról a gazda zöldséges kertjébe. Ez az a hely, ahol megtaláljuk, egy nagy répahegy előtt. Pompással. Megettem 1, 2, 3 nagy jusz répát. Ó, veszek belőle még egyel, és még egyel. Hú, azt hiszem már vagy 10 megettem. Ideje, hogy induljak, de viszek még egy répát az utazásra is. Ferdinánd megrohamozta a dombot. Nem tudta, hogy az erdő szélén már vár rá a róka. A lejtő meredek volt, Ferdinándot kiverte a veríték. Hú, milyen nehéz felfele menni. Azt hiszem, sokat ettem. És Ferdinánd nem látta kegyetlen, ravasz szemeket, amelyek őt figyelték. Az erdő szélén a róka várta, hogy Ferdinánd fáradt legyen, és könnyebb legyen őt elkapnia. Szerencsére a fa tetején a szarka mindent látott. Milyen meggondolatlan ez a Ferdinánd! Gyorsan figyelmeztetnem kell a veszélyre! Ferdinánd! Ferdinánd, vigyázz! A róka leselkedik rád! De Ferdinánd nem hitte el. Te is el akarod hitetni velem ezt a mesét? Menjél már! A róka! Hiszem, ha látom! Nézd! Ott a tölgy mögött! Ferdinánd észrevette a 2 nagy világító szemet. Lehetséges ez? Mamának igaza lenne, és a szarkának is. Félelem fogta el. Olyan gyorsan futott, ahogy csak bírt. Majd megállt, és hátra nézett. A szemek újra megjelentek egy fa mögött. Minden alkalommal, amikor futás után megállt és hátranézett, a szemek mind közelebbinek tűntek. Kétség kívül a róka hűségesen követi őt. Menekülj és hagyd ott a répádat! Az életed függ tőle! Ferdinánd összegyűjtötte maradék erejét, és menekült. A róka már nem rejtőzött el. Nyíltan utána vetette magát. A szarka nem vesztegette az idejét. A róka fölé szállt, és elkezdte csípkedni. A róka rávetette magát, de a szarka olyan ügyesen röpködött fölötte, hogy nem sikerült elkapnia. Végül is több ehető van egy nyúlon. Röpködj csak, szarka! Én nyúlhúsra vágyom. Ferdinánd nem bírta már. Ha legalább felmászhatnék egy fára, és ráadásul túl sok répát tettem. Ezek az átkozott nyomok pedig mindenhova követnek. Minden ellenem van. Hé, Ferdinánd! Tarts ki! Megkeresem Tito! Jó, rendben van. Tito egy kedves, aranyos kutya, de a rókáknak esküdt ellensége. Ferdinánd megpróbálta lerázni ellenségét azzal, hogy cikcakban szaladt. Már nem bírta tovább. A róka már olyan közel volt, hogy minden pillanatban úgy érezte, hogy itt a vég. Mennyi baj zúdított rám, hogy nem engedelmeskedtem, és nem hittem a mamának. Ebben a pillanatban ugatás hallatszott. Tito megérkezett. Épp időben érkeztünk. A barátai nem tettek Ferdinándnak szemrehányást, tudták, hogy ezúttal megértette a leckét, és nem csinál többször ilyet. Ferdinánd reszkető hangon köszönte meg barátainak a segítséget, és hazament. A mamája már nagyon régóta várta. Olyan boldog volt, hogy élve látja, hogy rögtön karjaiba szorította, de aztán nagyon megszépta. Tudod, Ferdinánd, az egész család veszélyben van. A nyomok, amiket a hóban hagytál, ide vezetik a rókát. Túl ravasz ahhoz, hogy lemondjon a részéről. Mit csináljunk? Elvesztünk. Legalább az ég segítségünkre lenne. Az ég. Ferdinánd kipillantott az oduból, és íme nagy szürke felhők érkeztek. Egy pillanat múlva nagy pihékben hullani kezdett a hó, és Ferdinánd nyomai lassan eltűntek. Mama! Igen, megmenekültünk! Ferdinánd bocsánatot kért a mamájától, és megígérte, soha nem lesz többé ilyen oktalan és engedetlen.
Azt vártam, hogy ilyen jó legyen a vége. Csak azért lett jó vége, mert jött a hóesés. És ez mit jelent számunkra? Tudod, kicsim, azt hiszem, amikor rosszat csinálunk, nyomok keletkeznek a szívünk mélyén, és veszélyben vagyunk. Később már nem tudjuk őket eltüntetni. De Isten eltüntetheti őket. Igaz, de ennek nagy ára volt. Jézusnak kellett meghalnia. Az ő vérének kellett eltörölni a mi bűneinket és annak nyomát. Azt hiszem, az én szívemben is van mit eltüntetni. Íme az Úristen jön hatalommal, és karja uralkodik. Mint pásztor, nyáját úgy legelteti. Karjára gyűjti a bárányokat, és ölében hordozza. A szoptatósokat szelíden vezeti. Az Úr az én pásztorom, nem szűkölködöm. Füves legelőkön nyugtat engem, és csendes vizekhez terelget engem. Lelkemet megvidámítja. Az igazság ösvényein vezet engem az ő nevéért. Még ha a halál árnyékának völgyében járok is, nem félek a gonosztól, mert te velem vagy. A te vessződ és botod, azok vigasztalnak engem. Bízzál az Úrban, és jót cselekedjél. E földön lakozzál, és hűséggel élj. Gyönyörködjél az Úrban, és megadja néked szíved kéréseit. Hagyjad az Úrra a te utadat, és bízzál benne, majd ő teljesíti. Kerüld a rosszat, és jót cselekedjél, és megmaradsz mindörökké.
Bátran mondhatod, van pásztorom, aki vigyáz rám. Van pásztorom, aki szeret engem, aki elfogad, és soha nem felejt el. Nem vagyok egyedül, mert az Úr Jézus Krisztus szeret engem. Nem kell félnem a jövőtől, mert ő mindig velem lesz.